Múlt héten zajlott Päivi Räsänen finn parlamenti képviselő egykori belügyminiszter másodfokú bírósági tárgyalása, miután első fokon felmentették, de az ügyészség fellebbezett. A politikus nőt gyűlöletbeszéddel vádolják, mivel 2019-ben Twitter posztjában Pál apostol rómaiakhoz írt leveléből idézett a homoszexualitással kapcsolatosan. Továbbá a per tárgyát képezi Päivi asszony egykori röpirat, aminek a címe Isten férfiúvá és asszonnyá teremtette őket, illetve egy rádiós műsor is. Nagyon sok szeretettel üdvözlöm itt a Hit Rádióban Päivi Räsänent, és aki sokunk számára az igazságbajnoka, és nagyon szépen köszönjük Pályi Zoltánnak a szervezésben és a tolmácsolásban való aktív közreműködését, segítségét. Päivi Räsänen, olet lämpimästi tervetullut tänne Hitalion studioon, joka meidän silmissä on tavallaan totuuden sankari, ja kiitos, että olet osallistumassa tähän haastatteluun. Hogyan zajlott a másodfokú bírósági tárgyalás? Mennyiben volt ez más, mint az első fok? Kuinka meni ja tapahtui hovioikeudessa se 2 istuntopäivää, ja missä mielessä oli tämä toisenlaista kuin edellinen käräjäoikeuksien oikeusistunnot? Lämmin kiitos ensiksi kutsusta tähän ohjelmaan. On hienoa olla mukana. Először szeretném megköszönni a meghívásért, hogy újra itt lehetek a stúdióban. Viime viikolla nämä 2 hovioikeuden istuntopäivää olivat pitkiä ja aika raskaitakin. A múlt héten ez a 2 tárgyalási nap a fellebbviteli bíróságon hosszú napok voltak és elég terhelőek is. Ne olivat hyvin pitkälle toisintoja käräjäoikeuden istunnoista, eli samanlaisia asioita ja samoja kysymyksiä käsiteltiin. Igazából javarészt azt mondhatnánk, hogy az elsőfokú bírósági tárgyalás ülésein elhangzott kérdések ismétlődtek, és a hangulata is hasonló volt. Syyttäjä edelleen puhui siitä, että teologinen käsite synti on loukkaava ja se asettaa jotkut ihmiset alempiarvoiseen asemaan toisiin nähden. Az ügyész azt a teológiai fogalmat, hogy bűn, azt úgy állította be, hogy meggyőződése szerint ez sértő, mert egyes embereket alacsonyabb rendűekként állít be ezen keresztül. Ja hän edelleen esitti myös ihan valheellisia väitteitä lausumistani, esimerkiksi, että pitäisin joitakin ihmisiä, toisia ihmisiä alempiarvoisina. És továbbra is hangoztatott és elismételt hazug állításokat, például, hogy én azt mondtam volna, hogy egyes emberek más emberekhez képest alacsonyabb rendűek. Ja hovioikeuden istunnossa korostin sitä, että omat näkemykseni eivät nouse vihasta, vaan ne nousevat siitä rakkauden sanomasta, joka on kirjoitettu Raamattuun. És a fellebbviteli bíróságnak a tárgyalásán hangsúlyoztam azt, hogy a szavaim azok nem gyűlöletből születtek, hanem abból a szeretetből, amelyet érzek ezek iránt, az emberek iránt. Kerroin, että Jumala on luonut kaikki ihmiset omaksi kuvakseen. Kaikki ovat samanarvoisia, mutta myös kaikki ihmiset ovat syntiä ja tarvitsevat armoa, joka meillä on Jeesuksessa. Azt is elmondtam a tárgyaláson, hogy Isten minden embert a saját képére teremtett, minden ember ugyanolyan értékű, ugyanakkor mindannyian bűnösek is vagyunk, éppen ezért rászorulunk Isten kegyelmére. Syyttäjä lopuksi totesi, että Päivi Räsänen saa kyllä omassa mielessään uskoa sen, mitä hän kertoo, mutta hän ei saisi sitä ilmaista. És az ügyész azt is mondta, hogy Päivi Räsänen a saját gondolataiban azt hisz, amit szeretne, vagy amit elmondott nekünk, de ezt nem fejezheti ki nyilvánosan.
nem mondhatja ki. Mondhatjuk itse ajattelen, että tässä on hyvin syvästi kysymys sanan- ja uskonnonvapaudesta ja siksi olen luottavaisella mielellä, että hovioikeus päätyisi samaan ratkaisuun kuin käräjäoikeus. Nagyon is azon a véleményen vagyok, hogy itt továbbra is a szólásszabadságról és a vallásszabadságról van szó. Ugyanakkor nagyon bizakodó vagyok, hogy a fellebbviteli bíróság is ugyanarra a döntésre fog jutni, mint a kerületi bíróság jutott. Igen. Akkor mondhatjuk azt, hogy az ügyészség gyakorlatilag semmifajta újdonsággal nem állt elő a másodfokú tárgyaláson, és nem is voltak új bizonyítékok sem, hanem ugyanazt a mantrát, támadást mondta, mint az elsőfokú tárgyalások során is? Voimmeko tämän perusteella väittää, että oikeastaan hovioikeus ei kertonut mitään uutta, vaan toisti samaa mantraa väitteistäsi? Hovioikeudessa ei tullut käytännössä mitään uusia todisteita tai uusia väitteitä esiin, mutta sen sijaan kyllä syyttäjä nyt otti yksityiskohtaisemmin tiettyjä kohtia sieltä pamfletistani esiin. Igazából a fellebbviteli bírósági tárgyaláson semmilyen új részlet, vagy semmilyen új vád nem került elő, ugyanakkor az ügyész a pamfletből, ebből a vitairatból több részletet is előhozott, idézett. Mutta nämä hänen uudet väitteensä ja uudet todisteensa liittyivät sellaisiin hänen väittämiinsä lausuntoihin, joita en ole koskaan sanonut. Viszont ezek az ő állításai olyan dolgokra alapozódtak, amiket ő soha nem mondott. Erre számítottak akkor, illetve a védelmet tekintve erre készültek? Volt-e bármi stratégiaváltás az önök részéről? Vastasiko hovioikeuden istunnot ja siellä esiin tulleet asiat teidän ennakko-odotuksia, ja oliko teillä minkälainen tietty strategia valmistautuessanne näihin istuntopäiviin? Kyllä kaikki meni odotusten mukaan, eikä tullut mitään sellaisia yllätyksiä, jotka olisivat tuottaneet ongelmia. Olimme erittäin hyvin valmistautuneita lakimieheni kanssa ja myös piispa Juhana Pohjolan kanssa, joka oli syytettynä julkaisuni tai kirjoitukseni julkaisemisesta. Igazából a tárgyalás teljesen a várakozásainknak, az előzetes várakozásainknak megfelelően alakult, nem volt semmi újdonság benne, jól fel tudtunk rá készülni, és elmondhatom azt, hogy Juhana Pohjola, aki a vádott társam, akit azért fogtak perbe, mert az általam elkészített vitairatot megjelentette. Ugye sokan bibliaperként is hivatkoznak az ön esetére, mert tulajdonképpen úgy tűnik, hogy az ügyészségnek a biblia állításaival van problémája, például a homoszexualitás esetében, és ezért is figyeli óriási figyelemmel a keresztény világ az ön esetének az alakulását, mert hogy például egy olyan, mint a demokráciában, mint Finnországban, vajon sikerül-e elnémítani a keresztények hangját. Mit gondol a támadások mögött, milyen erők állhatnak? Kyllä tästä teidän tapaus kutsutaan maailmanlaajuisesti raamattu käräjiksi, niin kuin Suomessakin. Ja kuitenkin nyt se askarruttaa meitä kovasti, että nyt kun tuntuu siltä, että raamatun opetukset aiotaan vaimentaa, niin mitä luulet, että ketkä ovat tämän prosessin takana, tämän taustalla? Minkälaisia odotuksia on sinulla tähän liittyen? Me elämme Suomessa ja muissa Euroopan maissa, samoin koko jälkikristillisessä lännessä, hyvin vahvan maailmankatsomuksellisen murroksen aikaa.
Finnországban, de igazából világszerte is egy ilyen posztkeresztény értékrendbeli átalakulásnak az időszakát éljük. Esimerkiksi tietynlainen gender-ideologia, LGBT-ideologia on hyvin vahvasti kansainvälisesti verkottunut ja pyrkii murtamaan kristillisten arvojen perustaa eri yhteiskunnissa. Például a gender ideológia és az emögött lévő LMBTQ mozgalom nemzetközi szinten nagyon jól szerveződött, és törekszik arra, hogy áttörje a keresztény értékrendet. Näin, että tässä on syvimmiltään kysymys taistelusta nimenomaan kristinuskon arvoja vastaan, kristinuskon kuvaa ihmisestä, Jumalasta ja maailmasta. És én nagyon is úgy értelmezem, hogy itt valójában egy ideológiai harc zajlik a keresztény hittel, a keresztény hit értékeivel, a bibliai emberképpel kapcsolatban. Ja siksi näen, että erityisesti tänä aikana on tärkeää, että kristityt ovat avoimia omasta vakaumuksesta ja vahvasti puolustavat sitä kuvaa, että Jumala on luonut ihmiset omaksi kuvakseen. Hän on luonut heidät mieheksi ja naiseksi. Me olemme syntisiä ja armon tarpeessa. Ezért gondolom azt, hogy nagyon fontos, hogy a keresztények felbátorodjanak és képviseljék azt a saját megnyilatkozásaiban, hogy ugyan mindannyian bűnösök vagyunk, de mégis mindannyiunkat Isten a saját képére és hasonlatosságára teremtett, és ezen belül férfinak és nőnek teremtett, és hogy erről beszéljenek bátran. Mit gondol, akik önt támadják és nyomatják azt, hogy ebből ügy legyen, bírósági ügy legyen, és az a céljuk, hogy önt, ne adj Isten, akár el is ítéljék Finnországban, esetleg céljuk lehet az is, hogy Európa vagy nemzetközi szintre emeljék az ilyen eseteket, hasonló eseteket? Mitä luulet, mikä on niiden pyrkimys, jotka tällä hetkellä laillisin voimin hyökkäävät sinua? Onko se mahdollista, että he Euroopan tasolla tai jopa maailmanlaajuisella tasolla yrittävät sinun aikeesta nostaa sellainen aihe, jonka kautta kristittyjä voidaan tuomita maailmanlaajuisesti? No, näen, että tämä tapaus Suomessa on historiallinen. Meillä ei koskaan aiemmin ole ollut vastaavaa hyökkäystä ihan kristillisen uskon tämmöistä klassista näkemystä vastaan. Úgy látom, hogy igazából egy új jelenség ez. Finnországban nincs még arra előpélda, hogy valakit ennyire erőteljesen támadtak volna a keresztény hitének a megvallásáért. Jos tästä tulisi tuomio, se tarkoittaisi ei pelkästään minun kirjoitusteni kieltämistä, vaan jo Suomessa pelkästään meillä on tuhansia ja tuhansia samanlaisia kirjoituksia, puheita, saarnoja, radiokeskusteluja, televisiokeskusteluja. Hyvin monen ihmisen mielipiteet olisivat vaarassa. Úgy gondolom, hogy mivel én Finnországban nem én vagyok az egyetlen, akinek ilyen jellegű írásai, rádióműsorai, prédikációi vannak, hogyha engem elítélnének, ugyanezek akkor nagyon komoly veszélybe kerülnének 1000 számra. Eli ajattelen, että jos kirjoitukseni tulisivat kielletyiksi, jos tästä tulisi tuomio, se merkitsisi Suomessa jonkinlaisten kristittyjen vainojen alkamista, mutta sillä olisi myös vaikutuksensa laajemmalti muihin Euroopan maihin, koska hyvin monessa Euroopan maassa on samanlainen lainsäädäntö kiihottamisesta kansanryhmää vastaan kuin Suomessa. Hogyha engem Finnországban elítélnének, akkor ez azt jelenteni, hogy nagyon sok ilyen írást, beszédet be kellene tiltani, részben vagy egészben,
és mivel nagyon sok európai országban hasonló törvényi szabályozás van a népcsoport elleni izgatással kapcsolatban, ezért ez precedens teremthetne ilyen jellegű további tiltásokra. Igen, ezért óriási a tét. Igen. Joo, tämän takia tällä on erittäin tällä taistelulla on erittäin suuri arvovaltakysymys. Kyllä, ja tämä prosessi on jatkunut jo yli 4 vuoden ajan, ja jo pelkkä prosessi on tavallaan rangaistus itsessään ja varoitusviesti muille, että kuinka voi käydä, jos käytät sananvapauttasi. Igen, és igazából már önmagában ez a folyamat, ez a jogi folyamat 4 éve tart, és önmagában ez is már egyfajta büntetés, és üzenet azoknak, akik hozzá hasonlóan gondolkoznak, hogy gondolják meg a szavaikat, és hogy milyen módon nyilatkoznak. Így van, ennek emögött van egy megfélemlítési célzat is, gondolom, hogy még hogyha nem is ítélik el, akkor is ez a sok éven át tartó meghurcoltatástól azért el tudnak rettenteni embereket, hogy kimondják a bibliai igazságokat. Näin on. Tämä tuntuu pelottavalta minunkin mielestä, ja voi estää ihmisiä puhumasta avoimesti Raamatun totuuksista, jos se pelottelu jatkuu. Joo, näin on valitettavasti käynyt myös Suomessa. Eli olen saanut esimerkiksi nuorilta ihmisiltä viestejä, jotka kertovat, että he pelkäävät puhua avoimesti uskostaan, että eivät leimautuisi ikään kuin vihapuhujiksi. Igen, ezt tapasztaltam én is. Nagyon sok fiatal ember megkeresett engem Finnországban, hogy nem mernek most már nyíltan beszélni, mert nem akarják, hogy őket gyűlöletbeszéddel bélyegezzék meg. És akkor mégis ön mit tanácsol, mit üzen a keresztényeknek a saját ügye esete kapcsán? Mikä on oman tapauksesi perusteella sinun viestisi ja neuvosi nuorille kristittyille ja megéri bevállalni? Kannattaako pitää esillä meidän uskomme? Haluan ihan erityisesti rohkaista, että nyt elämme sellaista aikaa, jolloin kristittyjen on tärkeää olla avoimia omasta uskostaan, koska mitä enemmän vaikenemme, sitä kapeammaksi käy sananvapauden tila. Eli ei auta se, että olemme hiljaa. Szeretnénk bátorítani mindenkit, hogy most van az ideje annak, hogy bátran szóljunk és képviseljük a hitünket, mert minél inkább visszahúzódunk, annál keskenyebbre fog szűkülni a szólásszabadság. Ja toisaalta olen iloinnut siitä, että tämä prosessi, tämä oikeustapaus on myös rohkaissut tuhansia ja tuhansia ihmisiä rukoilemaan, lukemaan Raamattua. Ja olen saanut myös viestejä monilta ihmisiltä, että he ovat tämän tapauksen kautta löytäneet elämänsä Jeesuksen myös homoseksuaalisessa suhteessa eläneiltä ihmisiltä tällaisia viestejä on tullut. Ugyanakkor nagyon sok üzenetet is kaptam emberektől, több ezer embertől, akik meg arról számoltak be, hogy őket ez az eset felbátorította arra, hogy imádkozzanak, olvassák a Bibliát, beszéljenek a hitükről, illetve még homoszexuális emberektől is kaptam üzeneteket, hogy ez alapján újra gondolták a saját ilyen jellegű beállítottságukat, értékrendjüket. Nagyon érdekes. De a mielenkiintoista. A sok meghurcoltatás és támadások közepette honnan, miből merít erőt, hogy folytassa? Mistä nostat voimasi tämän kaikkien vainojen ja oikeusprosessien jälkeen siihen, että pystyt jatkaa? Olen todella kiitollinen siitä, että minulla on vahva tuki omalta perheeltä, puolisolta, 5 aikuiselta lapselta ja 10 lapsenlapselta. Ja se on ollut erittäin tärkeää.
Ja sitten luotan siihen, että ne tuhannet ihmiset, jotka myös rukoilevat puolestani ja rukoilevat Suomen puolesta, näihin rukouksiin on vastattu ihan konkreettisella tavalla. Ja olen jopa kokenut tämän jollakin tavalla etuoikeudeksi, että saan olla puolustamassa sananvapautta ja uskonnonvapautta ja tärkeitä Raamatun opetuksia. Nagyon hálás vagyok a házastársamnak, Nilónak, az 5 immár felnőtt gyerekemnek, sőt a 10 unokámnak is, akik támogatnak engem, és nagyon, nagyon hálás vagyok azokért az imákért, több ezer embernek az imájáért, akik jelezték nekem, hogy imádkoznak értem, és igazából úgy érzem magam, mint aki elsőbséget élvez, hogy ezen keresztül most Finnországban a hitet tudom védelmezni. Nagyon nemes feladat, amit véghez visz és végez. Ugye az ügy egyik fő aspektusa tehát az, hogy sikerül-e elnémítani a keresztényeknek a hangját, illetve hogy kimondhassanak bibliai igazságokat a nyilvánosság előtt. Talán egy másik vetülete pedig az, hogy mi számít gyűlölet bűncselekménynek. Ezzel kapcsolatban mennyire világosak az irányvonalak a finn jogrendszerben? Joo, se, se väite, jota olet käymässä parhaillaan, se on oikein jaloa. Niin nyt meillä nousee se kysymys, että kuinka sitten tämän perusteella Suomen lainsäädännössä nähdään tiettyjä konkreettisia linjauksia, onko siihen tulossa muutoksia, mikä on prosessi niissä? Meillä ei ole tällä hetkellä sananvapauteen tai uskonnonvapauteen tulossa muutoksia, siis lainsäädäntöön. Toki Suomessa on perustuslaissa vahvasti turvattu sananvapaus ja uskonnonvapaus. Nálunk most nem várható az, hogy törvényi változások legyenek a szólásszabadság és a vallásszabadság kérdésében. Egyébként Finnországban maga az alkotmány is nagyon erőteljesen biztosítja ezeket a jogokat. Suomessa oli eduskuntavaalit huhtikuussa ja tulin itse valituksi 8. kaudelle ja nyt puolueeni on mukana hallituksessa. Eli saimme jonkinlaisen vaalivoiton ja olemme hallituspuolue. Áprilisban választások, országgyűlési választások voltak nálunk, így már 8. alkalommal kerültem be az országgyűlésbe, és a pártom is kormányra került, a kormány tagjaként, és most van valamilyen fajta befolyásunk az országnak a döntéshozatali folyamataira. Ja itse iloitsen siitä, että tämän hallituksen arvopohja on vahvempi ja konservatiivisempi kuin edellisen hallituksen. És nagyon örülök annak személy szerint, hogy a mostani kormánynak az érték alapja erősebb és sokkal pozitívabb, mint az előző kormányé volt. Joten meillä on mahdollisuus tämän hallituskauden aikana entistä paremmin edistää myös sananvapautta ja uskonnonvapautta. Úgyhogy most a mostani kormányzati időszakban jobb lehetőségeink vannak arra, hogy fejlesztjük és javítsuk a vallás és a szólásszabadságnak a helyzetét. És egyébként mit gondol, hogy akár Európai Uniós szinten kell attól tartani, vagy várható akár a közeljövőben, hogy egy egységes és szigorú, akár a keresztények számára diszkriminatív gyűlöletbűncselekmény szabályozást, törvényt hozzanak? Mitä luulet, onko koko Euroopan unionin tasolla odotettavissa, että lainsäädäntöön tulisi tavallaan niin sanottu vihapuhe laki, ja onko se sitten vaarana meille? Tämä on ehdottomasti yksi suuri vaara. Eli Euroopan unionin komissio on tehnyt ehdotuksia, että vihapuhe luettaisiin tai siitä tehtäisiin tällainen Euroopan laajuinen lainsäädäntö.
sen kieltämisestä, kriminalisoinnista. Ja sitä pidän vaarallisena sen vuoksi, että kukaan ei ole pystynyt määrittelemään, mitä sanalla vihapuhe tarkoitetaan. Igen, ezt egy tényleges, valódi veszélynek látom, hogy európai szinten szülessen jogszabályozás a gyűlöletbeszédnek a korlátozására, mint bűncselekmény, és ezt azért is tartom veszélyesnek, mert igazából eddig senki nem tudta exakt módon meghatározni azt, hogy mit jelent a gyűlöletbeszéd. Ja tässä yhteydessä haluan kiittää Unkaria ja Puolaa, jotka ryhdikkäästi neuvostossa vastustivat tätä hanketta ja tällä hetkellä se ei ole etenemässä. És ebben a tekintetben külön szeretnék köszönetet mondani Magyarországnak és Lengyelországnak, akik ezen bizottságjavaslatok ellenére az Európai Tanácsban ellenezték ezt, hogy ebbe az irányba elmozduljon a törvényalkotás európai szinten. Mutta varmasti saamme jatkossa näihin hankkeisiin varautua. Ja toivon, että nyt uusi hallitus Suomessa myös toimisi paremmalta arvopohjalta. Ugyanakkor készülnünk kell arra, hogy ez a projekt, gyűlöletbeszéd törvényprojekt, ezzel még számolnunk kell a jövőben is foglalkoznunk kell vele. Viszont nekem ez most megerősítés, hogy Finnországban egy sokkal erőteljesebb érték alapon tevékenykedik a mostani kormány. Igen. Egyébként, ha már az új kormányt említi, akkor egy-két mondatban arról is kérdezném, hogy látja, ugye minden Magyarországról azt hallottuk, hogy elég nehézkesen állt össze az új finn kormány, nem volt azért egyszerű az egyezkedést a pártok között. Mik a legfontosabb, legégetőbb feladatok, ami az új kormányra várnak, és mennyire lehet gördülékeny az együttműködés a kormánypártok között? Nyt kun tuli kyseeksi Suomen uusi hallitus, niin tähän liittyenkin haluaisimme kysyä ennen kaikkea siitä, kun kuulimme Unkarissa, että uuden hallituksen syntyminen ja kokoonpano oli hankalaa ja sopuun päässyt myös. Mitkä ovat tällä hetkellä ja lähitulevaisuudessa Suomen uuden hallituksen tärkeimmät ja polttavimmat tehtävät ja haasteet? Todellakin hallitusneuvottelut olivat erittäin vaikeita ja tässä hallituksessa on 4 puoluetta, joiden arvopohjat ovat hyvin erilaisia. Suurimmat ristiriidat ovat olleet ruotsalaisen kansanpuolueen eli kielivähemmistöä edustavan puolueen ja perussuomalaisten puolueen välillä. Igen, valóban nagyon nehéz kormányalapítási tárgyalásokon vagyunk túl, mert a 4 párt, akik most a kormányt alkotják, nagyon eltérő értékrendekkel rendelkeznek, és különösen nehezek voltak a tárgyalások a végül kormányban résztvevő svéd néppárt, tehát a nyelvi kisebbséget képviselő néppárt, és az alapfinnek pártjával. Jännitteitä edelleen on hyvin paljon hallituksen sisällä, mutta meillä on myös tärkeitä yhteisiä haasteita, etenkin talouden tasapainottaminen ja tulevaisuuden hyvinvointipalveluiden turvaaminen. Feszültségek továbbra is vannak a kormányon belül, ugyanakkor az előttünk álló kihívások közül nagyon nagy feladatot jelent a gazdaságnak az egyensúlyba hozatala, és Finnországban a jólétnek a megtartása. Suomi on vahvasti velkaantunut ja tämä velkaantumisen kierre meidän pitää pysäyttää. Meillä myös syntyvyys on erittäin heikkoa ja tarvitsemme parempaa perhepolitiikkaa, jotta perheet uskaltavat hankkia lapsia. Nagyon erősen el vagyunk adósodva az ország, és ezt az adósság kereket ezt meg kell állítani, illetve a születésszám is alacsony, úgyhogy Finnországnak egy sokkal jobb, kedvező családpolitikára van szüksége a továbbiakban, hogy a szülési kedv az javuljon.
És hát a bevándorlás kérdése is úgy tudom, hogy nagyon megosztja azért a társadalmat. Kuulimme siitä, että myös maahanmuuton kysymys on jakanut tavallaan yhteiskuntaa. Maahanmuutto on varmasti ollut se merkittävin kiistakysymys hallituksen sisällä. Ja tässä todellakin näiden kahden mainitsemani puolueen näkökulmat ja mielipiteet ovat hyvin erilaisia. Itse asiassa tänään eduskunnassa käymme keskustelua juuri tästä aiheesta. Aivan kohta olen menossa myös istuntosaliin tästä keskustelemaan. Ja huomenna käymme keskustelun rasismista. Igen, így van, tehát igazából a bevándorlásnak a kérdése az egy nagyon sok feszültséget okozó kérdés a kormányon belül, és pont az előtt általában említett két párt volt az, akinek nagyon ellentétes véleménye van ezzel kapcsolatban. Amikor befejezzük az interjút, akkor én utána pont azért fogok visszatérni az országgyűlésnek az üléstermébe, hogy pont a bevándorlás kérdéséről tárgyaljunk tovább, a holnapi napon pedig a rasszizmus kérdése lesz a kormánynál terítéken. Még akkor visszatérve az ön bírósági ügyéhez, ugye végül azt lehetett hallani, hogy nem lesz 30 napon belül ítélet, ennek mi az oka, és hát mire számít? Palaten sinun oikeudenkäyntiprosessin kuulimme sellaisen tiedon, että ei nyt 30 päivän vuorokauden kuluessa saada päätöstä tuomiota, vaan se lykätään pitemmälle aikajänteelle. Miksi näin ja mikä on sinun odotus? Jo itsekin olin yllättynyt siitä, että hovioikeuden tuomari ilmoitti, että päätös saadaan 3 kuukauden sisällä ja että ei ainakaan kuukauteen tule vastausta. Eli joudumme todennäköisesti 2-3 kuukautta odottamaan vastausta. Engem is kellemetlenül érintett az, amikor a bíró bejelentette azt, hogy a döntéshozatal az 3 hónapon belül várható, ami azt jelenti, hogy valószínűleg ténylegesen kell várnunk 2 vagy nem 3 hónapot, mire megszületik az ítélet. Hovioikeus on kuormittunut ja kiireinen ja ajattelen, että siellä on niin paljon tärkeitä asioita ratkaistavana, että tällaiset oikeustapaukset kuormittavat turhaan meidän oikeuslaitostamme. Úgy gondolom, hogy a fellebbviteli bíróság túlterhelt, nagyon le van terhelve és nagyon elfoglalt, és az ilyen esetek, mint az én esetem igazából feleslegesen terhelik túl a fellebbviteli bíróságot és az egész jogrendszerünket. Az biztos. Hogyha felmentő ítéletet kap, és ne adj Isten megint fellebbez az ügyészség, akkor mi lesz az ügy további kimenetele, folytatása? Mi várható? Mikäli toivottavasti saat vapauttavan tuomion ja päätöksen, ja kuitenkin siitä tullaan valittamaan, niin sitten kuinka tämä prosessi etenee? Jos saan vapauttavan päätöksen, niin syyttäjällä on vielä mahdollista valittaa korkeimpaan oikeuteen, mutta tietysti jos itse saan tuomion, niin ilman muuta siitä sitten valittaisin oikeuteen, korkeimpaan oikeuteen. Anteeksi. Niin, että nähtäväksi jää, miten tämä etenee. No. Tehát, hogyha felmentő ítéletet kapok, akkor az ügyésznek még van lehetősége arra, hogy fellebbezzen a legfelsőbb bíróság irányába. Ellenben, ha én kapnék elítélő ítéletet, vagy döntést, abban az esetben mindenképpen élni fogok a fellebbezési jogommal. Egyelőre azt mondom, hogy meglátjuk, hogy hogyan fog történni.
Reméljük, hogy minél hamarabb véget ér ez a tortúra, és hát tényleg csak azt tudjuk mondani, hogy óriási példa ön a mi szemünk előtt, és kívánjuk Isten támogatását és megsegítését önnek ezekben a napokban, hónapokban, és nagyon köszönjük, hogy a rendelkezésünkre állt, és azt kívánjuk, hogy egy óriási győzelemmel záruljon az ön ügye. Joo, joka tapauksessa tämä on tosiaan aika rasittava vaino-oikeudenkäyntiprosessi ja toivotamme sinulle edelleenkin sitkeyttä. Olet suuremmoinen esimerkki meidän silmissämme rohkeudestasi ja kestostasi. Ja Jumala siunatkoon sinua ja toivotamme, että mahdollisimman pian tulisi rauhoittava ja sinut vapauttava päätös. Ja menestystä jatkossa ja tsemppiä. Kiitän lämpimästi tästä rohkaisusta ja haluan vielä sanoa, että olen valtavan kiitollinen myös kaikesta siitä tuesta, joka on Unkarista tullut. Ja esimerkiksi tuo mielenosoitus, joka viime viikolla järjestettiin Suomen suurlähetystön edessä, niin oli valtavan rohkaiseva. Ja siitä myös uutisoitiin Suomen mediassa, mikä oli hieno asia. Eli lämmin kiitos ja siunausta teille kaikille. Köszönöm ezeket a kedves szavakat, és még szeretném hozzátenni, hogy nekem hatalmas bátorítást volt az, amit Magyarországról kaptam. Például, hogy a múlt héten is volt a Finn Nagykövetség előtt egy szimpátia megmozdulás az ügyemmel kapcsolatosan. Ez is óriási bátorítást jelentett nekem, ezt külön szeretném megköszönni, és hát én is a magam részéről az áldásomat kívánom mindannyiótoknak. Hát mi köszönjük az ön csodálatos kiállását és fellépését, és tényleg nagy példa a számunkra. Isten áldja meg gazdagon. Köszönöm az interjút, köszönöm a beszélgetést. Me kiitämme sinun sisukkuudesta ja esimerkin arvoisesta kestosta, taistelukestosta. Toivotamme siunattua jatkoa ja kiitos tästä keskustelusta.